Győzni jöttünk ma fel a pályára, ez a meccs elejétől mindenkit látszott, az elejét meg is húztuk, rúgtuk a gólokat, sajnos a második félidőből kicsit belültünk, de siker az jött, amit elterveztünk, és így megyünk tovább az úton. Az első félidőben azt hozták a fiúk néhány technikai hibától is egy-egy rossz döntéstől eltekintve, amit vártunk és amit gyakorolunk most már hetek, hónapok óta. Meggyőző és domináns játék volt, rengeteg kialakított helyzettel és szerencsére sok szerzett góllal. Hát a második félidőben, vagy a második félidő kapcsán van hiányérzetünk. Én azt gondolom, hogy amit a Pisti elmondott, azt, amit kértünk és megfogalmaztunk a meccs előtt célként, taktikailag azt maximálisan hozta a csapat az első félidőbe. A második félidőben igen, 5-öt cseréltünk, talán ott ennek is köszönhető, hogy a rendszerjáték egy picit szétesett, de ettől függetlenül azt gondolom, hogy ez az eredmény nagyszerű volt. Egy viszonylag jó csapat ellen kellett játszanunk és dominálni tudtunk végig, úgyhogy így tovább, ezért dolgozunk, hogy látszódjon a játékunkon ez a fajta tudatosság, errefele haladunk, úgyhogy hajrá Dufkese!